Belevágni egy M3 Touring építésbe, ráadásul egy nem létező M3 Touring építésbe elég kockázatos. Azért itt ez nem csak egy nagyobb felni meg egy ültetés. És az embernek ott motoszkál egy csomó kérdés és kétség a fejében. Vajon passzolni fognak az alkatrészek? Vagy csak részben? Vagy van olyan, amit át kell alakítani? Vagy esetleg olyasmi, ami eredetileg rajta sincs a Touring karosszérián, de kelleni fog? És közben még mindig el kell dönteni, hogy csak a motorfutómű legyen kicserélve, vagy esetleg a kipufogó is. Akarok-e M3 belsőt, sleepert szeretnék, vagy inkább menjünk rá a teljes M3 képre, és a karosszéria is legyen M3. A rossz hír sajnos az, hogy ezt mindenkinek saját magának kell eldönteni. Nos, jelen esetben én abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy mivel saját magamnak építem, így olyanra építem, amilyenre én akarom. És én az egészet akarom. Hát itt van az M3 kaszniszett, teljesség igénye nélkül. Ugye még nem minden alkatrész van ide kipakolgatva, hiányoznak például még az első hátsó doblemezek. De nézzük át akkor, hogy hova mit kell felrakni. Kezdjük a hátuljával, azon egy kicsit egyszerűbb lesz végigmenni. Nagyjából ezekre a dolgokra lesz szükség a hátuljához, de mondom, még van egy pár alkatrész, ami majd fog kelleni, de azokról a későbbiekben. Kell hozzá ugye először egy hátsó lökhárító az M3-ról, most már ezzel is egy picikét előrébb vagyok, ugye látjátok, itt ki van vágva belőle a csomagtérajtónak a nyílás, erre ugye azért van szükség, hogyha felrakjuk, akkor le lehessen csukni az ajtót. És ezt úgy lehet megcsinálni rendesen, hogy ha az M3 lökhárítóból kivágjuk az ajtónak a részt, akkor ugyanezt a részt a sima Touring lökhárítóból szintén ki kell vágni, és ide be kell hegeszteni. Ezt is fogom majd mutatni a következőkben. Ha szeretnéd az M3 kipufogót is felrakni, akkor szükséged lesz egy ilyen M3 csomagtérpaddó lemezre, ami ugye azért kell, mert ennek itt ez a külső része, ez teljesen egyenes, ugye ez alatt fog elmenni a kipufogó, és emiatt nem fog elférni a sima nagy teli pótkerékdob lemezzel. És hát kell még ugye hozzá a két hátsó sárvédő, teljesen evidens, ez pedig ugye a széles M3 ívek miatt fog kelleni. És ugye ez fog passzolni majd az M3 lökhárító csücskéhez. Na de nézzük, hogy fog akkor ez mutatni az autón. Nem tartott sokáig feldobni, csak egy-egy csavarral megfogadtam, hogy mégis nagyjából lehessen látni, hogy áll össze. Ugye, mivel már le lett vágva a teteje is, nem tart rendesen, ezért egy kicsit ilyen lötyögős, bár a lényeget azért így is lehet látni, hogy miért is fog kelleni a széles sárvédő az M3 lökhárítóhoz. És hogy miért fog kelleni középre a Touring lökhárítóból a kivágott rész a hátsó ajtó alá. A kipufogónak is most már lesz helye.
így már egy kicsit jobban lehet látni, hogy mégis miért van szükség erre a padlólemezre. Így fog elférni a kipufogó. Itt a teli pótkerék doblemezzel. Így körben esélytelen. De így jó lesz. Itt a sárvédő és a lökhárító találkozásánál pedig látszódik, hogy miért is van szükség az M3 sárvédőkre. Ez már így egy kicsit bikább lesz. Fogjuk rá, hogy a hátulja készen van, menjünk egy kicsit közelebb az elejéhez. Van itt nekünk 2 darab küszöb spoilerünk, ami egy kicsit más, mint az MTEK, még jobban kicsit más, mint a sima gyári alapküszöb. És attól függetlenül, hogy kupéról van, és egy pár milliméterrel rövidebb, mint a gyári, de ettől függetlenül fel fog rá menni. Egy dologra kell figyelni, ezeket a fehér színű klippeket, ezeket ki kell cserélni a feketére, ilyen fekete patentok fognak kelleni a gyári M3-ról. Passzolni fog ez is ugyanúgy, de egy dologra figyelni kell, vagyis hát egy dolog az, ami egy kicsit zavaró lehet, méghozzá az, hogy egy picikét ez mégis más, mint a Sedan vagy a Touring, és egy picit le fogja húzni a hátsó sarkát, mert ezek a felfogatások nem teljesen passzolnak, be lehet őket illeszteni a helyére, szépen fölmegy, egy picikét le fogja húzni, de én szerintem nem lesz olyan vészes. Hagyjunk megint egy picit közelebb az elejéhez. Szeretnénk felrakni az M3 tükröket is a Touringra, de hát ugye alapból nem fog passzolni, mert a kupé tükörtalpak teljesen máshogy néznek ki, és más a felfogatásuk, mint a Touringnak, így ezért némi, hát 2 verzió van. Az egyik, hogy némi módosítás fog kelleni a tükörtalpra magára, illetve az ajtón a kis háromszögre, de ha lesz egy kis türelmed, és szeretnél ilyen tükörtalpat, akkor most dolgozok egy olyan tükörtalpon, aminek a belseje az egy az egyben passzol a Touringra, kívülről pedig az M3 tükröt fogja fogadni. Ez most még folyamatban van, remélem nem soká elérhető lesz. És ezt is lehet használni, akkor nem kell faragni se tükörtalpat, se az ajtót, hanem csak át kell cserélni az M3 tükörtalpat erre, és már lehet is felrakni. De ha nem szeretnéd ezt a tükörtalpat megvárni, hanem a gyári M3 tükröt szeretnéd átalakítani, akkor a leírásba teszek egy linket neked, ahol egy jó kis leírás van, hogy kell ezt megcsinálni. Mondjuk úgy, hogy elméletben felkerült már a hátulja, felkerültek a küszöbök, felkerültek a tükrök, már csak az eleje van hátra. Meglátjátok, ez a legegyszerűbb része a kaszninak. A történetet leegyszerűsítve gyakorlatilag az egész M3 eleje passzolni fog a Touringra. Nagyon jó kitalálták ezt a mérnökök. Egyedül, ami nem fog passzolni, az a 2 első sárvédő, ugyanis a kupé sárvédők egy nagyon picikét hosszabbak, mint a Touring sárvédők, így aztán nem lehet őket rendesen felrakni. Ezért aztán 2 lehetőséged van. Az egyik az, hogy vagy a gyári fém M3 sárvédőből és a Touring sárvédőből szétvágva, összehegesztve elkészítitek azt, ami passzol rá, vagy pedig van már készen karbonból, ilyen baromi nehéz 700 g-os történet, ami egyáltalán nem rozsdásodik és egy az egyben felmegy. Ez szintén a sima kupé indexekhez, kupé fényszórókhoz készült, tehát egy az egyben az M3 kupé elejével fel fog menni. Tehát gyakorlatilag az árhídra, hogyha felrakod a karbonmerevítőt, arra fel fog pattani szépen ezekre a kis bogyókra. A lökhárító, nem is kell más csavarozni rajta. Fel lehet rakni egy az egyben a kupé fényszórókat, az is passzolni fog az árhídra, és már csak mellé kell rakni a motorháztetőt, illetve a 2 módosított sárvédőt, és minden passzolni fog egy az egyben. Ha esetleg nem MTEK első lökhárítód volt, akkor szükség lesz még 2 darab ilyen konzolra, ami a lökhárítónak a csücskét fogja,
illetve kelleni fognak még a dobbetétek előre is, hátra is, amik most nincsenek rajta a felvételen, de valahol megvannak a padláson. Úgyhogy azokat is felrakjuk majd a végén. De most nézzük végre, hogy fog kinézni ez az egész bazár itt, a Touring elején. A motorháztető, a zárhíd, a merevítő, a kis konzolok a fényszóróknak, a lökhárítónak szintén már felkerültek. Nézzük, hogy csukódik. Hú, mennyivel jobban néz ki. Power Dome középen elég jól mutat. Oké, eddig meg vagyunk, akkor most szerintem folytassuk a sárvédőkkel. Felcsavarozzuk a karbonsávvédőt, akkor egy picikét így eláll az alja, de ahogy beillesztem, és majd itt fölül, alul, itt ezen a 3 ponton megfogatom, akkor utána szépen be fog állni. Még nincs rajta, de milyen állatul néz már ki, nem? Igaz, hogy a hézagok, a lámpák, meg még a motorháztető is nem teljesen 100-as. Ezen az oldalon egy kicsit nagyobb a hézag, erről itt egy kicsit szűkebb a hézag, de kell még állítani itt felül is, még ott sincs összecsavarozva.
de azért, na. Nagyon jó. Na, akkor már csak egy dolog van hátra. Rakjuk fel a lökhárítót. Micsoda haladás volt ma! Egy teljesen más autónak néz ki. A karosszériás munkák kivételével gyakorlatilag sikerült teljesen átöltöztetni a kis Touringot. Felkerült a hátsó lökhárító, és felkerült a teljes eleje is. Igaz, szétizzadtam magam a 100 000 fokban a tűző napon, de végül csak sikerült összerakni. Azt szerintem jó lett. De nézzétek meg milyen jó! Hát ez óriási! De hihetetlen jól néz ki ezzel az elejével, meg a lökhárítóval. Most ne nézzétek azt, hogy még nincs fent rajta a hátsó sárvédő, meg nincsenek fent a tükrök. De képzeljük oda! És nem baj, hogy még 68 féle színbe játszik, de mondjuk egyszínű, és minden rajta van, és... zseni! Nagyon-nagyon sok munka vár még ránk, és amikor azt mondom, hogy nagyon-nagyon sok munka vár még ránk, akkor úgy értem, hogy irgalmatlanul sok munka vár még ránk, de egy pici lépéssel már előrébb is vagyok, mert dobtam be egy akkumulátort, és nagy meglepetést valószínű nem fog okozni, hiszen eredetileg is xenon lámpa volt benne, viszont itt van még egy kis helyzetjelző, ami izzó maga hiányzik. Bal oldalon benne van, a jobb oldalon nincsen még benne, de ez most részletkérdés. De legalább ennyi kis aprósággal is előrébb vagyunk. De most, hogy idáig eljutottunk, és te még mindig nem iratkoztál fel, akkor nyomj rá gyorsan a gombra, és kapcsold be az értesítéseket is, mert innentől kezdve még érdekesebb lesz, ugyanis bele kell tenni most már egy ilyet. És hogyha bent van a tank is, bent van az egész üzemanyagrendszer, meg minden, akkor jön a vezetékelés, és utána remélhetőleg indulni fog. Nos, nekem még egy kicsikét játszanom kell ezekkel a hézagokkal, hogy minden szépen patentül álljon, hogyha valami még egy kicsit igazítani kell, vagy kicsit bővíteni valamelyik csavarfelfogatási helyen, akkor még azt a fényezés előtt meg lehessen csinálni. Tényleg minden szépen álljon össze, mert fényezés után már szerintem senki nem szereti a meglepetéseket.
de ennek az eredményét már csak a következő videóban fogjuk látni. Addig is, ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, és találkozunk a következő videóban. Alex, figyelj te is a következő epizódot, mert mutatni fogom, hogy ez a karbon sárvédő hogy fog rendesen beállítva állni, akár a te Turingodon is.